Amit nem lehet megállítani, azt nem lehet. A démon szemét nem láthatod, amíg el nem jön hozzá. Nem tudom, hogy ki az, de tudom, hogy hol van. Nem tudok mást mondani neked. És most menj, és készülj el. Ez az igazság, a végső igazság. Fagyos városomban lesik a hangokat, hogy hova osonna, ütemekre mászva. Esik ember lázba, ne egyet keres, mert itt ezernyi ház van. Ezernyi a lakom, egyből kettő most pakol. Az ütemekre mászva, a dallamra parkol. Sorok közt krosszol, nem esett mozogszó. Max 4 betű, LKSC. Megtettem, látod, egy percét se bánom. A panelba születtem, ez áldás és átok. A panelba születtem, ez áldás vagy átok. Az élet majd válaszol, és az lesz a válaszom. Ez az igazság, a végső igazság. RKSC. Visszazaj vágod, emeletről emeletre bepucsít az ütem. Nem nézek a szemekbe, a frászt hozza el neked. Tombolj a szertől, a vezérelt panel 4 betű. RKSC. Hentes és festő, eskü, hogy együtt, eskü, hogy tettünk. Halott írok forognak, vicsorognak kábán. Néz körbe mindenki, a hazugságon átlát. A füstös hétfőtől a sötét vasárnapok. A városban panelek közt minden vasárnapon. Szabadon a Szegedre, szabadon az írókat. Relax, elríté, minden nap írogat. Más az oldal, más a feljegyzés. Ne az bán, amit ma megtettél, tettenként egy. De szólj, ha most rettegnél, megálló a szlengemnél, az igazságból csetteg.